Hello. Válasz már. Al. Te már választ. Nem. Na. Kap egy Redizel? Na, vég. Must collect chip. meg a legálmosabb. Na, már is van. Figyelj, supportok leszünk, vagy tankok. Support? Te tank. Az jó lesz. Busa. Hova? Hogy bába. Amúgy még tegnap neki akartam állni, amikor visszaértem a biciklizésből, neki akartam állni, felvenni a videót. Kom. Na, válasz. Válasz. Na. Azt a minigunnert választ. Mauga. Az. Continue. Ez. És akkor keresztül. Itt vagy. De itt most miau. Képzeld el, ember, 1 óra volt Ajánl megvenni meg. az előző videót. Nézd, bal klikkel, hogy is hívják hozzá jobb klikkel. Jobb klikkel mind a kettőt. Nem, bal és jobb klikkel mind a kettőt. Nézd, azt mondom. Gyere! Minigun, darálj! Darálj! Öljed! Az egyik nagyon kapja. Ölj meg! Faszapa! Ne! Csak a maszkát. Gyere, segíts! Kapta a maszka. Bassza meg! Megöljetek. Fú, még ez nehéz. Mau! Mau, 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 mau. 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 Bazd meg! Mau. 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 Aha. Meg a játékom, aha. Mau. Napos a játék. Állítsd át FPS-et. Azt fel kell. Ne kapják! Ne! Meghal a macska. Meghalt a macska. Na jó. Vegyük komorabbra a témát. Hallod? Most nagyon jó vagyok egy karakterrel, csak buzik és hármanban. Várj. Lesz egy húzigeci. Na jó. Hú. Kedvenc karim. Látom, hogy tényleg bebasztak minket a lyukba. Buzik, fessek, kurva! Kurva, leszek! Mondjad. Na gyere, boostol! Szájukat. Diva Ponicsáné! Pá. Tud a gyerek. Tik. Tiga.
Akkor macska. Én most nem vagy, én egy ilyen, hát egy robot kurva vagyok. We'll make it out alive. Látom. Maybe even in one piece. One Piece! One Piece! Nézd. Én vagyok a vízidomár. Én meg a faszidom. Weapons optimized. 5, 4, 3, 2, 1. Round 2. Capture. Ringo Luce! Zulu! Kapta! Zidó! Fú, support nem leszek. Nekem az With only a warm-up. robotdémon kurva kellene, mert az jó. Weapon systems overloaded. Nézd, akkor elcseszek Mikulás nézemnek. Mit? Elcseszek Mikulás. Add akkor múlva. Nem elszeszett Mikulás. Nem az úgy áll, de Mikulás hol van, basszatok meg előről, meg hátulról, buzik! Zidó! Na azért, ne is. Support nem leszek. Arriva la punizione! Zárult, zárult. Remek volt quest, tetszik. Nekem a sniper kell, mert szerintem akartam játszani, vagy... Mi? Nekem vagy a sniperes kurva kell, vagy... Én rám szavaz, rám, a mackára. Macska a legjobb. Persze, persze. Egyből a spooky 070 spannoltam. Amúgy rád szavaztam. Szavazd rám! Legyél zero benne. Mi? Na. Váltsunk. Ne legyen alsó, akkor én leszek tank meg a damage, te meg a damage meg support. Én Oké. leszek a damage meg a support. Azt mondom. Jó. Még mindig itt van. Na. A szopo. Na mi vagyok? Tank. De support. Lehetsz a sniper-esszel. Igen. Rot.
Rute, 66. De én arra szavaztam, ember. Ne zidók! De a miénkem volt több szavazat, nem? Nem az számít. Na. Mivel jöjjek? A Dralálos Gecivel? Vagy a elbaszott Nikolásszal? Te neveden. Hé, bebaszták a sniper ezt! Kurva Elütte. anyádat! Szerintem jövök a elbaszott Nikolásszal. Eszük. I'll find my own path. Nézd, milyen jó skin nem van. Keep in sight. I'll have us in and out in no time. Hova ninja kurva? Itt vagyok. Ez a nagy geci. Nem, már látom. Oké. Mindjárt jövök. Srácok, nincs reggeliztetek. Csak megkeresem. Az elég. Brother, most keltem fel. De basszolj meg! That was interesting. I will not leave a broken world behind. Not speculation. Let's get moving! Rescue that robot. A kurva anyád! Képzeljétek el, srác. Úgy csináltam. Hogy én ma One nem of these aludtam. days I'll end up in Fiji. Fel az előbb. Reggel 6-kor még fönt voltam. The enemy is catching up. Egész végig Ó. fent voltam. Ja. Most keltem fel. Mi van? Itt vagy. Aha, persze. Listen, them teeth. Sniper vagy? Aha. Na jön a Draláló! Over here. They took the robot from us! Dögöl! Dara! Törtész? Dögöl! Heal! Felhilleltelek elvileg. Nem. Hol leszek ezzel? Enemy barricade is on the move. This is not Has arrived.
Ő föltök szét is. Ákos, Mond. küldtem egy TikTok videót, nézd meg. Jó, majd. Sharper than words. They stole our lead. Let's make them pay. Azt mondom, éjjel a macska köves utakon. Takarodsz? Napatot, és eltemettem az a... Jó. Minden is volt, mikor úgy éreztem magam, mint a gyerekkorom, mint a beton. Hogyha is olyan vagy mással, az utakon. Nem elég, hogy videózni nem tudok, még énekelni se. Akkor a kurva anyádat. Büdös kezű serif. Biztosan turkált vele a seggébe. Ez nagyon erős. Full charge. Egy Ez. Zidó. Dögölj! Na. Van, akkor bazd meg, büdös köcsög. Ez neked, te, köcsög, büdös köcsög. Dögölj! Mi? Mennyi szoba? Mennyien basztak rám a szuperüket? Rohagy meg, büdös köcsög, ez neked, te, köcsög, büdös köcsög. Heal. Heal. Azt így healer, nem healer. Folyamatosan megdöglök, szóval én nem tudok. Na. Jó van. Mászol wifi-t. Na ja, szerintem ebben ennyi fért bele. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem és a társammal. Majd jövünk a kövi videóval, és hogyha, na jó, amúgy nem beszéljek ilyen szarul, na szóval, hogyha tetszett, amit csináltunk, akkor dobjatok egy lájkot, hogyha nem, akkor egy dislike-ot, és hogyha telefonról vagytok, akkor hype-oljátok ezt a videót, és hogyha tetszik a munkásságom, akkor pedig légy szíves, iratkozzál fel. Én Tobi voltam. Akkor mondom, ő pedig villámkéz. És sziasztok!